London. Igazi világváros, nevezetességeinek képe minden más városénál hamarabb villan elénk. A több mint 7 millió lakosú város 32 kerületből áll, melyek közül a legjelentősebb a Westminster. A Temze partján sétálva elénk tárul hatalmas középkori épület együttes, a híres Tower, ahol 1303 óta őrzik a brit koronai ékszereket. Hosszú története során számos funkciót betöltött már az épület, hiszen volt fegyverraktár, királyi palota, de a legtöbben talán börtön funkciójáról hallottak. Az épületből kilépve kellemes időtöltés átsétálni a Tower Bridge-en, amely London egyik szimbóluma. Bár nevét a szomszédos épületről kapta, históriáját tekintve nincs köze hozzá. Építészeti adottságain túl a neogótikus tornyokkal határolt híd különlegessége, hogy középen felnyitható. A gótikánál maradva tekintsük meg London egyik leghíresebb épületét, a Westminster apátságot. A székesegyház az angol uralkodók koronázás és temetkezési helyéül szolgál. Közelében található a híres Westminster palota, az Egyesült Királyság alsó és felsőházi parlamentjének otthona. A Big Ben a parlament híres óratornya, szimbólumépület, egyben az egyik legnépszerűbb látványosság. Éjszaka is nézzük meg. A brit királyi család otthona a Buckingham palota, amely korábban városházaként funkcionált. A palota előtt kerül sor a híres londoni őrségváltásra. Érdemes az utunkat úgy időzíteni, hogy erről ne maradjunk le. London legújabb látványossága a híres London Eye, azaz a milleniumi kerék, amelyről egész London belátható, és ez a város méretét tekintve nem kis dolog. Kihagyhatatlan program a híres emeletes buszon, a double-deckeren utazás is. Ismerkedjünk meg az angol konyhával, mely igencsak megosztja az embereket. Ízlik a yorkshire puding vagy sem, vacsoránkat öblítsük le egy pint különleges Guinness sörrel, amely ugyan ír, de a híres londoni pubok ki sem nyitnának, ha véletlenül kifogynának a készletből, bár erre még soha nem volt példa.